A mai videóban brawlhokizni fogunk. Itt van velünk Peti, Egyes Dani, és nem köszön be magától, de Sajt 32. Itt vagyok, Sajt 32, The Real, haha. A Temus verzió igen. van velünk. Igen, a Temuról rendelhető 200 forint. No, az komoly, valakinek megvan a legerősebb kari, az kom. Na, srácok, most jöttem rá, hogy amúgy itt van neve nekünk ez a nagyon menő kis challenge-ecske, és ezt így játszhatnánk amúgy. De én nem vagyok olyan szintű, mint te. Ebbe. Bannoljalak a chat. Mármint, hogy oké, akkor nem ez lesz. Meg már 2-szer vesztettem, te meg 3-szor, úgyhogy... Menjünk sima. 3v3. Trio showdown. Na, Dani 1 és Peti, készen álltok? Én készen állok, csak akkor csináljuk. Jó. Nem Mortiszt kellett volna behozzam, erre most jöttem rá. Én jó vagyok, Gyerekek, nagyon széles. Na. Skacok, szerintem legyen az. Fogjuk magunkat, megálltam. elkempelünk, vagy valami. Csak hogy ne öljenek meg minket. Hát én itt a vízen megállok. Nem ment. Ja, amúgy sétál. Hát, az nem ment az idején. Na, A Petya meghalt, nem baj, kibírjuk. Játék leggyorsabb karakterével vagyok. na nekem is ez a véleményem a Mortisról. Na, egy ember hozza a meccset. Ja. Amúgy Sajt 32 hát nem nagyon akar se beszélni, se semmit csinálni. A kövi videóban amúgy, srácok, az lesz a téma, hogy Nem, megtalálhatnak Ja, nem lesz. majd. Nincs brót, Nem, és Sajt 30 viccet, mert senki sem akar iratokat látni. Jól mondom? Igen, jól mondja. Igaz, hogy a brainrotot mindenhol megpróbáltam eléggé kisípolni, na mindegy. Jó, hát ez egy közepes. Igen, egy Ember fejlesztés jött. Mióta van matéria? Értem most. Aki már nekem Power 16-os. Ja, kipróbálom a Force Spike-ot, szó szerint. Nem jó, a 300 készíteni. Most örülünk fel. Ja, én meg behozok egy Démiánt mondjuk. Mindenki azt hozza, Srácok, amivel amúgy oké. írjátok meg kommentbe, hogy milyen játékot játszunk kövi videóban. Ja, és mindenki iratkozzon fel, aki még bármilyen tartalmat akar tőlünk, mert hogyha nincsen egy nap Iratkozz fel, mert lehet, hogy utoljára látsz minket. pontosan, mert hogyha 0 feliratkozó jön egy nap, hát sőt, hogyha 2 nap 0 feliratkozó jön, abba hagyom szerintem, mert akkor nincs értelme, hogyha... Abba hagyjuk. Jogos. De nem, általában azért naponta 1-2 feliratkozó szokott jönni. Ma is 22-ről indultunk. De haló, mit csinál Demián? Damian játék legerősebb karakterei közé van. Jó, hát nem mondjátok, hogy a Gast nem tudjátok megölni. Újra másodszor. Neked is rá kéne menni a Gastra, aminek egy Amúgy a HP. srácok, a következő amúgy Rivals-ből lesz,
akár még De Gergő, menj onnan, akár még ezen a héten is meg lehet csinálni. Nagyon komoly, nagyon bemutatjuk, hogy mennyire tudunk, és megpróbálunk majd késezni. Ja. Szóval nagyon izgalmas Na, lesz, srácok. és hogyha szeretnétek még ilyen tartalmat, akkor iratkozzatok már. Epic ha Star Drop. szeretnétek látni minket szenvedni, akkor főleg iratkozzatok fel. Mert lesz olyan, hogy ti mondhatjátok meg, hogy mit csináljunk. És ezt nem Például sokan garantálom. írtátok kommentbe a múltkori videón, hogy menjünk Rivals-t, ezért Rivals fogunk menni. Hát ez az egyik. Igaz, hogy ma már felvettünk egy Rivals tartalmat, amit még nem raktam ki. De Mindjárt jövök. jött. Na, De mondom nektek, figyeljetek srácok, ez a videó ennyi lett volna. Ha akartok még Brawl Stars vagy bármilyen tartalmat. még egy kört menjünk a nézők kedvéért, még egyet. Hát, srácok, nem tudom. Én nekem már annyira Brawl Stars-ozni nincsen kedvem. Jó, nyomjátok meg a lájkot, ahogy BTG Berci is mutatja, azaz Dani 1. És a feliratkozást csapassátok meg. Verjétek szét azt a feliratkozás gombot. És akkor azt mondom, Nem félreértendő. hogy hát nem ezt a játékmódot megyünk, de mehet. Ez micsoda? Én ezzel még sose játszottam. Na. Srácok, lehet, hogy visszajön a kedvem amúgy ezután a kör után, és ezt a videót még egy fél óráig eltoljuk. Az lesz a leghosszabb videód. Nyugi, amúgy ide be lesz vágva egy kép, hogyha... Ja. Hogyha véletlenül tovább tartanánk, mint kéne. Ó, first takedown, gyerünk, Mortis. Jó, meghalt a Mortis. Lényeg az, hogy 20-at kell ölnünk. Sósik vannak itt, nagyon sokan vannak itt a bokorban, itt kempőnek. Tudom, 20-at kell ölni, az a... Ők már 4-et öltek, és ezek közül az egyik én voltam. A búz. Jó, a búz halt, megöltem a bászt. Jó, 6-7 az ellen. Jó, 7. 8-7, mi a szar? Visszahozzuk. Ó, végig mentem minden élő emberen. 10-8. Meg lesz, emberek, ez meg lesz. De nem tudnak volt, jó. Jó, a Mortisra ráugrottam. Igen. Nem jöttünk be, de azért lehet. Oké, 4 takedowns left. Megöltem. Oké, hát ez itt egy halál a Palinak. Jó, 1 takedown kell. Pedig elején még azt hittem, hogy ők nyernek, de nem, mert elárulom, hogy nem túl jók. Play a gaim. Ready up. Jó, majdnem mindenki rá csapott. Annyira jó, egy ember kivételével mindenki beredizett. Tehát Kb. megyünk még egy meccset. Kb. Ennek kéne lennie a felirat, a nézőink kell is, hogy feliratkoztok mindannyian. Mert próbálunk Majdnem feliratkozókat. mindannyian, kivéve egy ember, aki mondjuk egy családtagunk, aki néző még, mondjuk néz a videóinkat, és meghaltam. Hát ja. Az nagyon csittelősnek tűnik. Nekem De nektek én még a betegen is csak a tartalmaimat gyártom. ja, mert amúgy a Palika módot. Én betegek gyakorlatilag. Mindjárt meghalsz. Anyádat. Na, viccet félretéve, az csak Sajt 32-nek a fánságaival történhet meg.
Sajt 32 meg Már sajt 32 megromlott, lejárt lemez. 78 HP van, nem ölitek meg? Jó. Nekem meg 67 marad. De undorító vagy, sós. Undorító. 6-7. Jó, rájöttem többet, nem veszek fel Brawl Stars-t úgy, hogy négyen vannak a hívásban, mert Mi? el lesz hülyéskedve az egész. Oké? És ez mi a baj? Triple takedovn, Viccesebb tartalom. 4 takedovn left, double takedown. Gyerünk, én Jó, úgy takedownolok. Jó, ember, Nézzünk. mennyire lehoztam nektek a gémet. No! 3-at öltem én, vagy 4-et. Várjál, Mythic Star Drop. Srácok, iratkozzatok fel. Sajnos most már nem annyira piros a feliratkozás gomb, mint ez a Mythic Star Drop, de remélem, hogy egy epiket, vagy egy mythicet, vagy akár egy legendary brawlert, vagy valami skint ki tudunk nyitni. 3, 2, 1. Jó, hogy legendary! Jó, hogy ez még mehet egyel feljebb. Jó? Oké, srácok, akkor most mondom azt, hogy brawler vagy skin, vagy 1000 kredit. Please. Gadget, Star Power. Istenem. 3-at kell még Shellyvel nyernem. Hallod, Sós Gergő, még menjünk egyetlen egyet, amit még megnyerünk, és utána kapok egy legasztaláltot. Nekem még 3-at kell nyernem Shellyvel. Kérlek, azt csináljuk már meg. Oké, csak akkor az az izé, hogy nekem meg olyan izém van, hogy 3-at kell nyerniek rankedba. Jó, Sós Gergő, nekem most eszembe, nekem mennem kell, mert mi Vagy az, na, 5-öt. van egy ilyen amivel el kell mennem. Hát akkor Dani Nagyon komolyan. 1-es. Csá. Sziasztok! Csá. Szia! Na, srácok, vagyok, na. akkor úgy gondolom, hogy ezt a videót abba hagyhatjuk. Ugyaninnen folytatjuk, csak másik videóba. Na, császtok, srácok!